There we are. Hello, everyone. Welcome to today's energy event. Hola, bienvenidos todos, bienvenidos al evento de energía de hoy. Those of you that attend our events, you know we're usually right to the minute and on time. Los que normalmente asisten a nuestros eventos saben que generalmente somos muy puntuales. But it feels like we've been running down the halls on the internet to find you, and here we are. Pero parece como si hubiéramos estado cabalgando por internet para encontrarlos. Y aquí estamos. Y aquí están ustedes. So glad we found each other today. Estoy muy contenta de que nos hayamos encontrado los unos a los otros. So today's event is the beginning of an introduction to a series called the Universal Energy of Money. Y el evento de hoy es la introducción de una serie llamada La Energía Universal del Dinero. And I'm going to ask you all to say hello, where you're from, and give me one word or two that you would like about the energy of money. Oké, tehát szeretném, hogyha Quiero que por favor egymásnak, saluden, mondjátok díganme el, dónde hogy honnan son y valók que me vagytok, entreguen una és palabra vagy mondjatok que el ustedes egy vagy két szót piensen que arról, tiene que ver amit con la energía del szeretnétek dinero. az Pénz And I can tell you now, Energiájáról, you're from all over the world. és Y les voy a decir ahora que a vienen világ de minden todas partes tájáról del valók mundo. vagytok. We usually have people from 40 different countries attend our events. Általában körülbelül Normalmente 40 tenemos országból personas de származó más de 40 emberek países vesznek részt az diferentes que asisten a eseményeinken. nuestros eventos. And prosperity. I saw one word go by, prosperity. És már láttam, hogy egy szó az már így meg is jelent, és ez a gazdagság. This is so exciting to be here. Joyful surprise, I see. Desire. Örömteli meglepetés, vágyakozás, vagy vágy. Success, Siker, abundance. bőség. Éxito, abundancia. All right. Wow. Balance, calm, full potential. Egyensúly, nyugalom, Equilibrio, teljes calma, potenciál. potencial completo. Freedom. Szabadság. Libertad. Security. Good. I wanted us to set into motion right away the energy of money as we would like to relate to it. Én szeretném, hogyha rögtön egy olyan dolgot hoznánk mozgásba, ahogyan mi szeretnénk kapcsolódni a pénz energiájához. Rögtön az elején ezt csináljuk. Nice potential. Békesség, örömteli potenciál. And I also wanted to tell you that today's event is being given in English, Spanish, Portuguese and Italian. És el szeretném mondani, hogy a mai eseményt azt spanyolul, portugálul, angolul és olaszul is megkapjátok. Vegyetek egy mély lélegzetet mindennyian. And now I'm starting to feel your energies and we're starting to create coherence right away. És elkezdem érezni az energiátokat, és rögtön koherenciát teremtünk. A crear coherencia inmediatamente. Heather, I like that. Freedom and magic. Szabadság és varázslat. Libertad y magia. And we can also have freedom and also generosity as we have this energy of the work with this universal energy of money. És itt lehet a szabadság és a nagy lelkűség, ahogyan elkezdünk ezzel az univerzális energiájával dolgozni a pénznek. I'm loving the words that you're putting here. We're adding the energy and you are building coherence very quickly. Nagyon tetszik, amit itt csinálunk, hozzáteszitek az energiát, és építjük a koherenciát nagyon gyorsan. Heart energy, very good. Szívenergia, nagyon jó. Yes, creation, yes, very good. Gratitude. Intercambio, creación, teremtés, hála. Love, love, love. Good. Szeretet, szeretet, amor, szeretet. amor, amor. This is wonderful. Abundance, blessings, universal. Excellent, excellent. Ez csodálatos, bőség, abundancia, energía, universal, energia, univerzális. Expansion, very good, Dagmar. Expansion, that's what we're looking at. Ease, good. Kiterjedés és könnyedség, eso es muy nagyon jó bueno, ez Dagmar. a Eso es lo que estamos kiterjedés. buscando, facilidad. Stability and harmony, great. Stabilitás és Ana María dice harmónia, estabilidad y armonía. nagyszerű. So I've just spent some time saying the words that I've asked you to put into the coherent collective we are making right now. Tehát kérteztem azokat a szavakat, amelyeket beleteszünk ebbe a koherens kollektívben rögtön itt most, az elején. So I asked for something very special for us for today and for this Master Activation Series. Én kértem valami nagyon különlegeset most számunkra ma, és ehhez a Mester aktivációs sorozathoz. And very quickly I would like to tell you how this works before we begin.
És gyorsan el szeretném mondani nektek, hogy ez hogyan működik, mielőtt elkezdjük. For those of you that are new, we're going to give gratitude for one another just a little bit more here. Azok, akik újak, azoknak elmondom, hogy először kifejezzük a hálákat egymás felé. Then we have a PowerPoint with some images to continue to generate the energy. Utána pedig nézzünk egy PowerPoint előadást képekkel, hogy folytassuk az energia generálását. We will all start channeling through this energy, and there's a very specific resonance that I will radiate during this session. És amit mi csinálunk, elkezdjük mindannyian csatornázni ezt az energiát, és van egy nagyon speciális, különleges rezonancia, amelyet én sugárzok végig. According to your innate intelligence, according to your inner wisdom. És azután ti mindannyian igent mondtok a ti belső bölcsességetek, a belső intelligenciátoknak megfelelően. And so know that during this time together, as we build new energy patterns around that universal energy of money, és ez alatt az idő alatt mi új energiamintákat fogunk létrehozni az pénz univerzális energiája körül. You are saying yes to yourself. És ti igent mondtok önmagatoknak. Now we've been doing this kind of work for several years online together. Mi ezt már jó pár éve csináljuk, ezt a fajta munkát együtt online. And we have a community that has been working together. És van egy közösségünk is, amely együtt dolgozik. And those of you that are new, I'm going to ask you to enjoy what it feels like to stand side by side with one another. És azok, akik újak, azoknak mondom, hogy élvezzék azt, hogy mit jelent egymás mellett állni. To honor each other in our truth. Hogy becsüljük egymást, mindenkinek a saját igazságában. To encourage one another to be as bright and as strong and as present as each one of us can be. És hogy bátorítsuk egymást arra, hogy annyira fényes legyen, annyira erős, és annyira jelen legyen, amennyire csak tud. I just looked over and Oli, I see what you've said, a joyful journey of manifesting money together. Yes. Én megnéztem Oli, ahogyan azt mondta, hogy egy örömteli utazás, ahogyan együtt manifestálunk. Now we have a short amount of time today, and I have some very specific things to do. Rövid időnk van most együtt, és egy nagyon különleges dolgot fogunk csinálni. Oh, and I see Diana says to be worthy of it. Very good, Diana. És látom, hogy Diana azt mondja, hogy megérdemeljük. Nagyon jó, Diana. Okay, I'm going to stop and just really focus now on the energy that I'm starting to see build. Én most abba hagyom, hogy ezt olvassam, ezeket a csetablaposokat, és fókuszálok az energiára, amely már épül. I have 8 patterns for us to work with today. Nagyon érzem a szív energiáját, és ma 8 mintával fogunk dolgozni. I have to say one more. Helena, this is beautiful. Use money to co-create and circulate our love supporting each other. Használva a pénzt, hogy létrehozza, társteremtse és cirkuláltassa azt a szeretetet és azt a támogatást, amelyet egymás felé érzünk. I will tell you this, as I've been preparing this series and preparing for what's to come from today over the next 3 months. Ezt elmondom még nektek, ahogyan én készültem erre a sorozatra, és arra, amit a következő 3 hónapban fogunk csinálni. Én azt találtam, hogy nekem is jó sok dolgom van még ezzel. I am shocked at some of the twists and turns I have inside here concerning the energy of universal money. Yo me sorprendí de muchas de las verdades internas que tengo sobre la energía universal del dinero. And so I wanted to co-create these activations. This is what we're going to do. Entonces quiero co-crear estas activaciones. És társteremteni szeretnék ezt az aktivációban, ez az, amit, és most jobb lett. Para que puedas segítsünk egymásnak, hogy segítsünk ayudarnos a nosotros mismos. Nem hallottak. I mentioned when I sent out the information, and I just want to tell you here so you can feel this. Y cuando recién envié la información y quiero contarles esto para que lo sientan. I was so excited to do this. When it first started to flow in, I was excited to be able to work with our energy of money. Először nagyon izgatott voltam, hogy a pénz energiájával fogunk dolgozni. Most így jó. As it came time to receive the patterns and to begin to look at how the activations will take form.
és nagyon különleges volt megnézni azt, hogy hogyan fognak ezek az aktivációk formát ölteni. For today, we're talking about the current in currency. És nagyon érdekes, hogy intrincada y por hoy estamos hablando de las corrientes en las divisas. At one point, I became so overwhelmed, I wondered, how are we going to do this? És egy ponton én annyira ilyen túlterhelté váltam, vagy annyira azt éreztem, hogy túl sok ez. Nem is tudom, hogy hogyan fogjuk ezt megcsinálni, hogyan fogjuk tudni megcsinálni, és az én izgalmam az tiszta pánikba váltott át. It was important for me to stay in the panic for a little bit. És úgy tűnt, hogy fontos volt számomra az, hogy a pánikban maradjak egy rövid ideig, tehát érezzem át a pánikot egy darabig. And then it became very clear. We will use the energy of infinite love as we work here together today and throughout the entire series, as always. És aztán nagyon tisztává vált, hogy a végtelen szeretet energiáját fogjuk használni az egész sorozaton keresztül, amit általában is szoktunk csinálni. Are we still there, Barbara? Can we hear her? Na, és akkor a Barbarát se lehet hallani. Yes, I hear you. Okay. All right. Before we go any further, let me introduce very quickly. We have Luca here, who is translating in Italian. Hi, Luca, and everybody who's listening to Luca. Oké, tehát itt hadd mutassam be Lukát, aki olaszra fog fordítani. Hello, Luca, és mindenkinek hello, aki Lukát hallgatja. And then we also have Gustavo, who is translating in Portuguese. He's in Brazil translating in Portuguese. Hi there, Gustavo. Good to see you in this way. Oké, és akkor itt van Gustavo is, aki portugálra fordít. Hello, Gustavo, jól látni. Hallani neked. És most jól lett a hang, mert most úgyis csak egy ilyen bemutatkozások vannak. Vagy még hangosítsak rajta? Take a deep breath, everyone, because I think I need it. Oké, vegyen egy mély lélegzetet mindenki, mert nekem szükségem van rá. Oh, you're just presenting beautiful energies and you're quite open. This is very good what I'm seeing already. Gyönyörű mintákat mutattok, és eléggé nyitottak vagytok, ez az, amit már most is látok. Y se ven muy abiertos, es muy hermoso lo que ya se ve. So I would like to also introduce you to Graciela. Hi, Graciela. És szeretnélek bemutatni benneteket Gracielának is. Hello, Graciela. And Graciela is here today. Hi, Graciela. Good to see you. Graciela is itt van ma. Hello, Graciela. Jó látni téged. Nice to be here. Thank you. Thank you. And she will help with translating in the chat box. És ő segíteni fog abban, hogy fordítson a csatablakban. And Graciela is here in case we need extra backup on translation, in case somebody goes to another time-space coordinate, which we won't mention. És azért is nagyon jó, hogy Graciela itt van, mert hogy segít a fordításban, hogyha valaki egy más téridő koordinátába megy el. Are you ready, Graciela? Készen állsz, Graciela? Yes, I am. Thank you. Thank you. And then let's say hello to Christiane. Hi, Christiane. Thank you for being here today. És köszönjük Christiánnak is. Hello, Christian. Köszönjük, hogy itt vagy. Tehát kivihetnénk a Danit. Aha, megpróbáljuk a Frankivel. Thank you. Un honor estar acá. And Christiane is also here to help translate and backup translate if we need. Y también Cristian está acá para ayudar a traducir y para estar de respaldo en la traducción si necesitamos. And I'm glad that you're happy for this event. I'm looking forward to continuing with this too. Thank you for your gratitude that people are putting here in the chat box. Köszönöm szépen ezt a hálát, amit ide, hálakifejezéseket, hogy ennyire sokan kifejezitek a hálátokat itt a csatablakban. Let's also say thank you to Barbara. Thank you, Barbara, for being here today. És köszönjük szépen, Barbara, te is, hogy itt vagy most. Good to see you. It's an honor to be here. Es un honor estar aquí. Gracias a todos. Okay, so, and then we want to say thank you to David for help holding the platform. We have a lot of things going on today. Thank you, David. És köszönjük Davidnek is. Igen, velem marad, és akkor egy nagy ilyen fogjátok hallani. Na jó. And then we finish. I want to say thank you to the rest of the team, to Michael, to Kathy, to Stephen.
Szeretném megköszönni Kathynek is, Michaelnek Y és quiero agradecer Stevennek también is. al resto del equipo, a Michael, a Kathy, a Steven. Good, good. All right. Let me take a moment here to see where we're going. Déjenme tomar un momento acá para ver hacia dónde vamos. Today we want to speak to the energies within our DNA concerning money. Ma a Hoy queremos DNS-ünkben lévő hablarle a las energiákhoz energías fogunk dentro de beszélni nuestro a ADN que tienen pénzet que ver con el illetően. dinero. Money is an energy, and what I would like to see is that we're able to elevate that energy and relate to it as a multidimensional being in a new way. A pénz az energia, és én azt szeretném látni, hogy mi fel tudjuk emelni ezt az energiát, és hogy úgy tudunk kapcsolódni ez az energiához, miként egy multidimensionális lény egy új módon. So let's go to our PowerPoint. Let's look at a few images as we enter into the energy session we're doing for today. Nézzük meg a PowerPoint előadást, hogy milyen diákat, milyen képeket készítettem ehhez a mai energiaüléshez. Here we go. Y aquí vamos. Aquí vamos. So here we are, the universal energy of money. And this is the symbol or the image that we chose for this. Y acá estamos con la energía Tehát itt universal vagyunk del a dinero y este es el pénz símbolo que univerzális elegimos para energiája, ello. és ez az a kép, amelyet szeretnénk, amelyet választottunk ehhez. Te habla como un número 8, És ebben ott van a 8-as minta, és igazán ez ott van háromszor. For us to be able to elevate, refine and redefine the energy of money as it flows through our life. És ez egy szimbólum, aminek a segítségével mi felemelhetjük, kifinomíthatjuk, és újra meghatározhatjuk a pénz energiáját a saját életünkben. To say that you're ready to receive more. És az energiátok már rögtön megmutatja azt, hogy ti készen álltok arra, hogy többet kapjatok. And as you open to that receiving more, you are also opening to you becoming more of who you are. És ahogyan te egyre többet kapsz, ez megnyit téged arra is, hogy egyre többé válj abból, aki vagy. Oh, Angelis, this is beautiful what you've put here. She says, let's cancel the old contracts and let's generate new energy of economic prosperity for everybody. Very nice. És Angelis pedig azt mondja, hogy tegyük semmissé már a régi szerződéseket a szegénységről, és generáljunk új energiát a gazdagsághoz mindenki számára. Oké, nézzük meg a következő diát is. Carol azt mondja, hogy az egyetlen szava a filantrópia. And this is very interesting. Again, we're looking at all these different energies of money and bringing it together to unify it in a higher frequency. És összehozzuk, nagyon érdekes, hogy összehozzuk a pénz energiáját, és egy magasabb rezonanciára emeljük. And our Rosanna from Brazil, she says, I'm very open to become more of who I am and to generate more energy for economic life. Beautiful. És Rosanna Brazíliában azt mondja, hogy ő nagyon is nyitott, hogy többé váljon arra, aki ő, és hogy több energiát generáljon a gazdasági életben. Indeed, it is important to thrive and shine. Very good, Kathy. It's to go beyond surviving into thriving, but I love the thrive and shine. Igen, Kathy, ez nagyon-nagyon jó, hogy itt van az ideje annak, hogy gazdaggá váljunk és hogy ragyogjunk. So let this beautiful image speak to you beyond the words and feel the new flow of the resonance of money that's possible for us. Engedjétek meg, hogy ez a gyönyörű kép beszéljen hozzátok, és a pénznek ez a gyönyörű áramlásának mindannyiunk számára megnyílhasson. Energy session today, as we work with the patterns, we are going to focus in the heart 3 times today. Ez ahogyan ezzel az energiamintával dolgozunk, a szívre fogunk fókuszálni 3-szor, de hozhatjátok elmondani itt nyugodtan. We can do this. Podemos hacer esto. It is in the energy of infinite love. We can elevate the energy of money and our connection to it. Es la energía del amor infinito. Ez a végtelen szeretetnek az energiája, amelyet használni fogunk itt a pénz energiájával kapcsolatosan. That are encoded in our DNA physically and also in the epigenetics of it all.
amely kikódolja azokat a régi szerződéseket, amely bele van kódolva a DNS-ünkbe, fizikálisan is, és epigenetikusan is. És még sok dolog van, amit tennünk kell ezekben a következő években. Hima says, I'm willing to be seen, receiving, and helping humanity. Excellent. Gemma dice, estoy dispuesta a ser vista, recibiendo y ayudando a la humanidad. Maggie, this is beautiful. She says, in this coherent group, anything is possible. Maggie azt mondja, hogy ebben a koherens csoportban bármi lehetséges. And the big thing is that we do create coherence in our community. And for all of you that are here today, some of you just finding us for the first time. És az, ami nagyon érdekes, hogy mi valóban koherenciát hozunk létre ebben a csoportban, és néhányan csak most találtok meg minket először. Tudjátok, hogy ebben a közösségben mi egymás mellett állunk, vállaink összejön. És mi mindannyian egy ilyen energetikai helyen vagyunk, teljesen mindegy, hogy ebben a most pillanatban nézitek, vagy egy későbbi most pillanatban nézitek ezt a videót. Energy is here, and Bella Marie says money is God source in action. Oh, I love that. Bella Marie dice que el dinero es Dios o la fuente en acción. And Zilda, I like how she wants to bring this coherence and energy to Argentina, many countries all over the world. It is important for us to do this worldwide. És Silda dice que ella quiere brindar esa coherencia y energía a Argentina y bueno, y a todos los países del mundo es importante que esto llegue. Okay, and I see the time. We're going to continue on with the PowerPoint. Let's go to the next slide. Y vamos a continuar con el PowerPoint. Vamos a la siguiente lámina. But I'm going to ask you all to be ready. We're going to go over about 15 minutes today. I can see it already. Pero quiero que estén listos porque nos vamos a pasar unos 15 minutos hoy. So here we are, to be able to receive the energies of grace, because this is where we are now. It's time for the grace on the planet. Y aquí estamos, estando dispuestos para recibir la energía de la gracia, porque es en este punto donde estamos en el planeta. Set the foundations in our own lives and with those we are co-creating with for peace and prosperity. Establecer los fundamentos en nuestra propia vida y en aquellos con los que co-creamos de paz y prosperidad. And Maria says money is to become the divine drive. This elevates the energy as we create, and we are in that energy of divine drive. Beautiful. És Mária pedig azt mondja, hogy a pénz az válik az isteni hajtóerővé. Csak megérre azt mondja, hogy igen, és az isteni hajtóerőnek a many of you know this story, but I remember people coming to me 30-40 years ago saying things like, it's a time of destruction. And I remember seeing the time of grace. És emlékszem, hogy kb. 30-40 évvel ezelőtt az emberek oda jöttek hozzá, és azt mondták, hogy ez most a pusztulásnak az időszaka, és én azt mondtam nekik, hogy nem, én azt látom, hogy ez most a kegyelemnek az időszaka. And I remember saying to the universe, there's a time of grace, a time of peace that's been promised. How do we get that in here? I don't want to philosophize about it for another 1,000 years. És emlékszem, ahogyan mondtam az univerzumnak, hogy ez most a kegyelemnek az ideje, de hogy hogyan tudjuk ezt elhozni ide, behozni ide, mert hogy nem akarok filozofálni róla még egy körülbelül 20. So let's open and bring that grace into our lives and inspire it in others to bring the grace into their lives. Y yo creo que muchos se sienten de esa forma, así que traigamos la gracia a nuestra vida és hogy ezt a kegyelmet hozzuk el a mostani életünkbe. And the more of us that are doing this, the better. És minél többen csináljuk ezt, annál jobban tudod az IMF-es csoport. All right, let's go to the next slide, please. Okay, nézzük meg a következő diát. So this is a view of what I call the universal calibration lattice, looking down on the lattice, and that golden column is the beginning of grace. Tehát ez az, ahogyan látjuk a koronaközpontról az univerzális kalibrációs hálót, és ez az az oszlop, amelyet én úgy hívnám, hogy a kegyelemnek a megérkezése a lényünkben. Légy szíves, mindannyian tisztítsátok meg a torkotokat, mert hogy a torok környékén érzek ilyen hátráltató dolgokat, hátráltató energiát.
to speak honestly with yourself, to be your very best friend. Hogy képes legyél igazsággal, tehát az igazságot szólni saját magadnak, hogy őszinte lenni saját magaddal, és a legjobb barátodnak lenni. To go deep inside and to open to all these beautiful ideas and inspirations you have, so you may co-create this time of grace. Hogy képes legyél mélyen lemenni saját magadban, és megkapni ezeket a gyönyörű ötleteket, és ezeket az inspirációkat, hogy társteremtsed a kegyelmnek az idejét. What I'm feeling is it's getting a little stuck here. Clear it out. Ez itt van már, én érzem, hogy egy kicsit itt beragadtatok, tisztítsátok ki. And we all do it. You're not alone. És mi ezt mindannyian csináljuk, nem vagytok egyedül. Next slide, please. Következő dia. I love this illustration. There's the center below, center above. You can see the figure eights. You can see the circles of energy. Én nagyon szeretem ezt az illusztrációt, itt van az alsó centrum, a felső centrum, látjátok a 8-as alakzatokat és az energiának a ragyogását, sugárzását. We want to step up, we want to elevate the energy of money and our relationship with it. Ezen a mai eseményen mi fel akarjuk emelni a pénz energiáját és a vele való kapcsolatunkat. És ti ezt meg tudjátok csinálni. All right, let's go to the next slide, please. Menjünk tovább a következő diához. Here is the universal calibration lattice. It's beginning to fill and show a bit more of what's in there. Ez az univerzális kalibrációs háló, ez kezd egyre felibbé válni, és egyre jobban kezdi megmutatni ezt, hogy mi van benne. Many of you know I'm the originator of the EMF balancing technique, and I'm also the original channel for this information on this lattice, this system in your energy anatomy. És nagyon sokan tudjátok, hogy mi mindannyian az univerzális kalibrációs háló, vagy én vagyok az univerzális kalibrációs hálónak az eredeti megalkotója, vagy aki ezt nem megalkotta, hanem akitől származik. És itt van az univerzális kalibrációs háló, és az univerzális ember szíve. Menjünk tovább a következő diához. The heart of the universal human includes the heart in the area of the third eye. Az univerzális ember szíve magában foglalja az harmadik szem területén lévő szívet. I've been saying, think with your heart, feel with your mind. 30 éven mondom, hogy gondolkodjál a szíveddel, és érezd az elméddel. La mente piensa con el corazón. Let's go to the next slide. Menjünk tovább a következő diára. This is the heart of the solar plexus. Ez a napvonat központnak a szíve. And again, for those of you that are just beginning, several years ago I started to encourage us to radiate from our solar plexus, just like we do our crown and our heart. És több évvel ezelőtt én arra bátorítottalak már benneteket, hogy sugározzunk a napvonat központból, pont ugyanúgy, ahogyan csináljuk a szívből és a korona központból. So for thousands of years we've seen the radiating of the heart energy and the crown center. Évezredek óta látjuk már a szívenergiának a sugárzását és a koronaközpont sugárzását. Now it is time to radiate that same kind of energy from your sense of self and integration of ego. És itt van az ideje, hogy ugyanezt a típusú energiát sugározzuk a napvonat központból, és az egónak az integrálásának itt az ideje. Into sense of self, sense of soul. Önmagad érzet, a lélek-érzet. You are doing so well. The energy is beautiful and you're radiating, and we haven't even got to the beginning of the session. Let's keep going. We're almost there. Az energia gyönyörű, és folytatjátok a ragyogást, a sugárzást, és még el se kezdtük az ülést. All right, next slide, please. Következő dia. So again, I wanted to give you a view of the universal calibration lattice. You can find out more information from that on our website and online. Tehát az univerzális kalibrációs háló, ezzel több információt kaphattok, vagy találhattok a weboldalon. This is an extension of our consciousness, and it's how we communicate with one another here. Ez a tudatosságunknak egy kiterjesztése, és az, ahogyan mi egymással kommunikálunk itt. Fifth dimensional, interdimensional, hyperspatial construct. Ötödik dimenziós, interdimenziós, hipertér, űrbéli konstrukció. Szerkezet. Több is van itt számunkra, mint amit látunk. Gives us the ability to understand more, bring in more knowledge, and stay coherent.
És ez a háló lehetővé teszi számunkra, hogy többet értsünk meg, többet lássunk a lehetőségekből, és mégis koherensek maradjunk. Okay, let's go to the next slide, please. Menjünk tovább a következő diához. And here we are, co-creating. És itt vagyunk mi, társteremtünk. From all around the world. A világ minden tájáról. Doesn't matter the color of our skin, our eyes, our hair, we are co-creating. Nem számít a szemünk színe, a bőrünk színe, mi társteremtünk. And when I look at us, there's a level where we're all blue, and there's a level where we're all gold. És számomra van egy olyan szint, ahol mi mindannyian kékek vagyunk, és van egy olyan szint, ahol mindannyian aranyszínűek. Okay, let's go to the next slide, please. Menjünk tovább a következő diához. As I was getting ready, I started to think of Spock and how he would always say, live long and prosper. Ahogyan készültem, visszaemlékeztem Spockra, és emlékszem, hogy ő azt mondta, hogy élj sokáig és gazdagságban. So that finishes the PowerPoint. De hát ezzel ez vége a PowerPointnak. Thank you, David. Köszönöm, David. Muchas gracias, David. So, those of you that have studied, we know that there's all kinds of mudras that we can use. Aquellos que han estudiado saben que usamos muchas mudras. One of our favorite mudras is this. Ez egyik kedvenc Uno de mudránk az nuestros ez. mudras favoritos es este. And now we have another mudra, to live long and prosper. És most van egy másik mudránk is, hogy élj hosszan és prosperálj, vagyis hogy gazdagodj. Y ese es el mudra Majd de ezt a esta mudrát fogjuk activación. használni ebben az aktivációban. Beautiful. Gyönyörű. All right. Let's go into the energy session for today. Tehát kezdjük el ezt a mai We energiaürést. want to look at the decoding the current in currency, and we're going to do this Phoenix style, to rise again and again. Vamos a Tehát decodificar la dekódoljuk corriente en az las áramlást, divisas y lo amely vamos a a pénz hacer nemben, a en estilo pénzben van, Fénix. és ezt I főnix honor the stílusban Phoenix fogjuk energy within csinálni. each one of you. Én tisztelem, becsülöm a főnix energiát mindannyiatokban, For each one of you could tell me how you have risen again and again in this body. és mindannyian elmondhatjátok nekem, hogy hogyan emelkedtetek fel újra és újra ebben a testben. So together let us honor one another. Tehát együtt becsüljük, tiszteljük egymást, Let us affirm in the energy of infinite love. erősítsük meg a végtelen szeretet I am energiájában. alive, Én élő vagyok, I'm electrical, én elektromos vagyok, I am transformative. én átalakító vagyok. All of this work is based on my first experience of no beginning and no end, where I experienced the energy of infinite love. Ez az egész munka nekem azon a tapasztalatomon alapul, ahol megtapasztaltam, hogy nincs kezdet és nincs vég, és megtapasztaltam a végtelen szeretet energiáját. Ez volt az én első nagy felébredésem. And as you all know, we continue to awake and awake and awake. És ti mindannyian tudjátok, hogy mindannyian újra és újra felébredünk, folytatjuk a felébredést. I have found the energy of infinite love. That's a great key to keep going. És én azt találtam, hogy a végtelen szeretet energiája egy nagyszerű kulcsa annak, hogy egyre folytassuk a haladást. So we're going to begin. Let me take a look. I'm going to ask you to focus in your center below, 60 centimeters, 24 inches beneath your feet. Arra kérlek most benneteket, hogy fókuszáljatok az alsó centrumotokra, 60 centiméterrel a fejeitek alatt. Let me see what you show. Let's see what the current of energy is there. Hadd nézzem meg, hogy mi az, amit mutattok, az energiának milyen áramlása van ott. Okay. So there is an energy of creative intelligence to create new foundations. Tehát a kreatív intelligenciának van itt az energiája, hogy új alapokat teremtsen. I'm going to ask you to feel, sense, imagine or think about. Én arra kérek benneteket, hogy érezzétek, érzékeljetek, gondoljatok rá, This brilliant connection of light beneath your feet. erre a ragyogó kapcsolódásra a lábfejeitek alatt. It is the energy of your wholeness that is radiating here. Ez az energiája a teljességnek, a szentségeteknek, amely itt sugárzik. There's almost a feeling like the energy could dance and you could dance with it. Ez majd, hogy nem egy olyan érzés, hogy az energia akár táncolni is tudna, és ti táncoltok vele. The current of currency has had many different frequencies to it.
a pénznek az áramlása, pénzben lévő áramlásban nagyon-nagyon sok frekvencia van. In your new foundations, this is the beginning of the frequency. You can do this. You are very empowered. Y en tu fundamento es el comienzo de la frecuencia. Tú puedes hacerlo. Estás muy empoderado. There's this beautiful flow of energy, fresh, ready for us to integrate it into our lives. Ez egy gyönyörű áramlás az energiának, amely nagyon friss, amelyet készen állunk arra, hogy integráljuk az életünkbe. Be ready to know more of your talents, skills and ability. Álljatok készen arra, hogy többet tudjatok a képességeitokból, abban, amiben tehetségesek vagytok, a jártasság, az adottságaitokból. This pattern shows as we build these new foundations and these new patterns regarding the energy of money. Az energia minta azt mutatja, hogy ahogyan építjük az új alapjainkat, a pénzzel való kapcsolatunkban, vagy kapcsolatunkkal. It is beneficial to the generations, the new generations that are here now, and the generations to come. Ez nagyon előnyös annak a generációnak a számára, aki itt van most, és aznak a generációnak a számára, akik most jönnek. I've asked for something special for us today. Én már mondtam nektek, hogy valami különlegeset kértem mára magunknak. And what you're presenting is a new energy pattern that is playful and powerful. És amit ti megmutattok, ez egy új energia, mint amely játékos és erős. We are in the integrative process of redefining the energy of money. Mi annak a folyamatában vagyunk, hogy újra meghatározzuk a pénz energiáját. I would call it a gift. It looks like a gift opening up. Well done. Igen, Mariana, én is egy ajándéknak hívnám, olyan, mint egy ajándék, amely felnyílik. And Maria says new foundations of money in alignment with our resources. Yes. És Mária azt mondja, hogy az új alapjai a pénznek, amely összehangoltságban van az erőforrásainkkal. És változásokat csináltok a felelősségeitekben, és ez itt van a vállaitok környékén. Sok változás van itt. And maybe myself too need to understand, yes, there's more responsibility, but it works in a way that is flowing and nurturing. És beleért engem, és ezt meg kell nekem is érteni, meg sokunknak, hogy igen, több a felelősség, de mindez egy ilyen áramló módon zajlik. And what I'm seeing is it's the energy pattern around the shoulders where the energy of money has been a burden or heavy along the way. That's being moved energetically very quickly like stars all around you. És az energia mintában én azt látom, hogy itt a vállak környékén eddig a pénz az inkább egy ilyen teher volt, és amely most egy ilyen áramlássá, egy ilyen ragyogássá változik. Tehát üljetek fel egyenesen üljetek, vegyetek egy mély lélegzetet, és tudjátok, hogy ti nagyon is képesek vagytok. Nagyon sok mindenre képesek vagytok. És mi egymás mellett állunk, ott állunk egymás mellett, és bátorítjuk egymást, hogy igen, mi tényleg képesek vagyunk erre. Képesek vagyunk sok mindenre. There's been a release already of some old energies surrounding money that would push you down. És már most is van itt egy elengedés a pénz energiájával kapcsolatosan, amely eddig lenyomott volna minket. Good. And Oliva talks about a couple weeks ago being able to pay attention to the strength in the energy of the shoulders. Yes. És Oliva pedig arról beszél, hogy néhány héttel ezelőtt képes volt megfigyelni azt erőt, amely ott van a vállaknál. Let's go to pattern number 2. A vállak energiájában. I'm going to ask you to focus 24 inches 60 centimeters above your head to your center above. És menjünk tovább, és a második mintában arra kérlek benneteket, hogy a felső centrumotokra fókuszáljatok 60 cm-re a fejetek fölött. Your strength, your ability, your commitment to these times of change and transformation is showing. Az erőtök, a képességetek és az elkötelezettségetek a változásnak felé, az időszaka felé itt megmutatja magát. És folyamatosan kiigazításokat hoztok létre a mezőtökben, amely nagy különbséget fog jelenteni számotokra.
they're not working very well anymore, and they're just about ready to stop. A régi módok azok már nem túl jól működnek, és most készen állnak arra, hogy megálljanak, so in our hogy own abba life, hagyjuk looking at ezeket. the old ways that no longer work so well. Tehát azok a régi módok, amelyek nem működnek már túl jól, innentől kezdve. Knowing as we work personally, we will also be asked to work collectively. Tudva azt, hogy ahogyan mi személyesen is dolgozunk, mi arra is kérve vagyunk, hogy kollektíven is dolgozzunk. So you are releasing yourself from, okay, it looks almost like what we would call a glass ceiling. It's like you could only go this far and not any further in your relationship with the energy of money. És ez úgy néz ki, tehát az úton, ahogyan haladunk, ez úgy néz ki, hogy olyan volt, mint egy ilyen üvegplafon, amelyen soha nem lehetett tovább jutni a pénzzel kapcsolatos, pénzzel való kapcsolatodban. Just beautifully, smoothly opens up that old limitation to the new that is filled with new ideas, new inspiration. Tehát ez a minta, amely itt van, ez úgy néz ki, mint hogy ilyen nagyon finoman, simán megnyitja azokat a korlátozásokat, limiteket, amelyek voltak korábban a pénzzel való kapcsolatban, és megnyitnak az új ötletek felé. Mariana azt mondja, hogy szeretet, áramlás és ragyogás. This looks very good together. And understand, we are able to open up these new patterns because we are nurturing one another together. És tudjátok, hogy mi képesek vagyunk megnyitni ezeket az új mintákat, azért, mert mi tápláljuk saját magunkat együtt. That is the key to these new levels of consciousness, that we support one another in this. Ez a kulcsa a tudatosságnak ezennek az új szintjéhez, hogy mi támogatjuk egymást ebben. New ways of expressing. Új projektek, kifejeződés új módjai. And again, as you open up to a greater flow of the energy of money, you yourself become more. This is how it's a healthy, loving, balanced relationship with money. És ahogyan te megnyílsz egy nagyobb kapcsolat, vagy egy nagyobb áramlásra, az univerzális pénzügyi áramlással kapcsolatosan, úgy te is egyre többé válsz, ez az, ahogyan ez működik. So now we're focusing through the entire core of our being and on the heart center, please. Most az egész magenergiánkra fókuszálunk, és a szívközpontunkra. And there is this balance of the intuition and the intellect coming into a stronger coherence. Itt van az egyensúly az intellektusnak és az intuíciónak, amely egy erősebb koherenciába érkezik el. Egy megnyílás, ez az éj hosszán és gazdagságban, vagy gazdagodj, majd a Spock. You will find yourself testing and trying out some new skills, and it comes from the heart. És abban azt fogod találni, hogy te tesztelsz és kipróbálsz néhány új képességet, és ez innen indul a szívből. Living wholeheartedly, working wholeheartedly, working with your money wholeheartedly. Teljes szívűen élni, teljes szívűen dolgozni, a pénzeddel teljes szívűen bánsz. This opens up the new knowledge. És ez megnyitja az új tudást. Hold your hands in front of your heart center, please. Tartsd a kezedet, a kezeidet a szívközpontod előtt, kérlek. And then open it like you're opening a book all the way out to either side of you. És aztán nyisd szét, mint hogyha megnyitnál egy ilyen könyvet egészen végig mindkettő oldaladon. And again, hands in front of the heart center and high heart center. És aztán még egyszer kezek a szívközpont és a magas szívközpont előtt. Trusting the knowledge that is encoded within the DNA for these times of change. Bízva annak a tudásában, amely ott van a DNS-be kódolva, erre a mostani időszakra vonatkozóan. Hiszen ahogyan elengeded ezeket a korlátozásokat, ezek előbukkanhatnak. És még egyszer érezd az energiát, ahogy lassan megnyitod a szíved energiáit, és többet mutatsz be abból, aki vagy. Többet prezentálsz abból, aki vagy. So that's our first look at the current that's possible to us, for us to tap into in currency.
Tehát nézzük meg azt az áramlást, amelyre lehetőségünk van, ahogyan egyre jobban rákapcsolódunk a pénzekre, és megérteni azt, hogy igazándiból a évezredek óta a kultúrában bele van kódolva az, hogy a pénzzel csináljuk ezeket a cseréket. És hogy most már itt vagyunk ebben a nagyszerű növekedésnek a kvantum idejében. Que estamos en un momento cuántico de gran crecimiento. We develop ourselves step by step and then quantum leap. Mi úgy fejlesztjük saját magunkat, hogy lépésről lépésre haladunk, majd pedig kvantumugrást teszünk. We are evolutionaries. Mi az evolúció teremtői vagyunk, This is the time of the great evolution. és itt van az ideje a nagyszerű evolúciónak. I am always looking for the evolutionaries, and here you are. Én mindig az evolúció teremtőit keresem, és itt vagytok ti most. Let's go to the fourth pattern, and here I'm going to ask us to focus on our spine. Nézzük meg a negyedik mintát, és itt arra kérlek benneteket, hogy fókuszáljunk a gerincoszlopunkra. And I'm going to ask permission to work with your spine, if I may. És engedélyt szeretnék kérni tőletek arra, hogy dolgozzak a gerincoszlopotokkal, hogyha megengeditek. Spine is the energies filled with self-direction and self-support, soul direction, soul support. És a gerincoszlop az az energia, amely teli van, az a hely, amely teli van az öntámogatás és önirányítás energiáival, a lélek irányítás és lélek támogatás, forrás támogatás és forrás irányítás, bármelyik szó az, ami számodra a legkellemesebb, legjobban passzol. És itt látunk egy nagy igen. Kérlek, fókuszálj a gerinced alapjára. There is a decoding of the old beliefs that no longer serve. Itt van egy dekódolás azoknak a régi hitrendszereknek, amelyek már többé nem szolgálnak téged. Ez az isteni hajtóerődnek az energiája, amely itt van a gerinced alapjánál. I ask you to become far more present. Én arra kérlek téged, hogy ennél sokkal jobban jelenlévő legyél, és arra emlékeztetlek, hogy a szabadság kulcsa az az, hogy teljesen jelen legyél a testedben. Take a deep breath, and I ask you to honor yourself at the base of your spine. Vegyél egy mély lélegzetet, és én arra kérlek téged, hogy becsüld saját magadat a gerinced alapjánál. As the energy rises up from the base of the spine to the creative center in your back, ahogyan az energia felemelkedik a gerinced alapjától a kreatív központodhoz a hátadon. There's an energetic pattern that creates a DNA pattern. There's a DNA pattern here. Ez az energia minta, amely DNS mintát hoz létre. Van itt egy DNS minta. And you are redefining your ability through your divine drive and your creativity. És te újra meghatározod a képességeidet az isteni hajtóerődön és a kreativitásodon keresztül. És társteremted egyre inkább a választásod szerinti életet. The divine drive and the creativity from the base of the spine to the sexual creative center in the back. Az isteni hajtóerő és a kreativitás a gerinc alapjától a kreatív szexuális központig a hátadon, amint a jól néz ki és egészségesnek mutatja meg. Balanced, loving relationship with the energy of money. Egy egészséges, kiegyensúlyozott, szerető kapcsolat a pénz energiájával. Then from the sexual creative on up through to the solar plexus. És azután a szexuális kreatív központtól még tovább felfelé a napvonat központhoz, és most a napvonat központnál vagyunk a hátadnál. That looks good. Let's go a little further to the heart, please. Ez jól néz ki, menjünk egy kicsit még tovább a szívhez. And here we've got a beautiful pattern from the solar plexus to the heart, the energy of unity. És itt van egy gyönyörű minta a napvonat központtól a szívhez, az egység energiája. Beyond the old energies of judgment of self and others. Túllépve az ítélkezés régi energiáján, saját magad fölött és a többiek fölött való ítélkezés régi energiáján. Knowing that you matter within the collective. Tudva azt, hogy te számítasz a kollektívben.
and also having this honoring of everyone else within the collective. És ugyanígy itt van ez a megbecsülése mindenki másnak a kollektívben. The pattern is one that shows this beautiful balance. I would ask you to hold your right hand and left hand up and feel the energy of balance on either side of you. Ebben a mintában itt van egy gyönyörű energiája az egyensúlynak, és kérlek mind a kettő kezedet tartsd föl, és érezd az egyensúly energiáját a két oldaladon. To balance that energy of giving and receiving. Hogy kiegyensúlyozd az adni és a kapni energiáit. In the light of unity that also honors the individual. Az egység fényében, amely ugyanígy becsüli az egyént is. Very peaceful, very well done everyone. Nagyon békés, nagyon jól csináltátok mindannyian. That's number 5. Jön az 5-ös számú minta. So we're going to go a little further from the heart center in the back. We're now going to move up the spine to the back of the neck, please. És most a szívközponttól most kicsit följebb megyünk a gerincoszlopon, a nyakig, hátul, hátsó részen. Ez a 6-os számú minta. The back of the neck is the template of the universal human. A nyak hátsó részén itt van az univerzális embernek a mintája, mintázata. Emlékezz, hogy te igent mondasz saját magadra. This also supports your ability to speak more clearly. És ez támogatja azt a képességedet is, hogy tisztábban szólj. To be able to share what is your truth, what you have, and how to work with it and offer it to others. Hogy használd azt a képességedet, hogy mi az, amit meg tudsz osztani, és hogyan tudod ezt a többiekkel megosztani. And the energy continues to build here in a pattern of support and opening in pure purpose. És a minta tovább folytatja azt, hogy megnyitja magát a tiszta támogatásban és a célban. Puro propósito. Abban, hogy célazban állsz. Side by side with one another in this pattern. We are in that place where time and space doesn't matter. Ahogyan mi itt egymás mellett állunk, és támogatjuk egymást, egy olyan helyen vagyunk, ahol a tér és az idő nem számít. Lugar donde el espacio y el tiempo no importan. And there are many, many, many of us here today, over 1,000. És nagyon sokan vagyunk itt, több mint 1000. 1,800 or so that have said yes and more to come. Ilyen sokan vagyunk, akik azt mondtuk, hogy igent mondtunk, és igent mondtunk arra, hogy még több is jön. Tehát találkozunk egy olyan helyen, ahol a tér és az idő nem számít, energetikailag találkozunk. We make this great big circle of honor. És létrehozzuk ennek a egymásnak a és önmagunk megbecsülésének a nagy körét. És itt arra kérlek benneteket, hogy hajoljatok meg egymás felé. Köszönjük szépen, hogy itt vagy. Thank you for saying yes to yourself. Köszönöm szépen azt, hogy igent mondtál saját magadnak. Know that as each one of us becomes more of who we are, we empower one another. És tudd azt, hogy ahogyan mi mindannyian igent mondunk egyre többre abból, akik vagyunk, mi egymást támogatjuk. Becsüljük egymást. Gyönyörűen csináltátok. The energy of your passion and compassion shows here. A szenvedélyetek és az együttérzésetek energiája megmutatkozik Now itt. I'm going to ask you a little bit further to focus right on up over top your head and off the area of your third eye. És most arra kérlek benneteket, hogy menjünk egy kicsit tovább, és fókuszáljatok egy kicsit följebb a hátul a fejetek tetején és a harmadik szemetek emelni. Tehát még egyszer úgy kezdtük el, hogy a gerincoszlopra fókuszáltunk, a gerinc alapjánál kezdve. Moving up through the spine over top your head and off the area of your third eye. Moviéndose hacia arriba por la columna, por arriba de la cabeza, saliendo por el área del tercer ojo. I ask each one of you to decode the old energies that no longer serve you, surrounding the energy of money. Y les quiero pedir a cada uno que decodifiquen las viejas energías que ya no les sirven alrededor de la energía del dinero. There we go. And to activate the new energies for universal, the energy of universal money. It is a different flow.
y activar las energías del dinero universal es un flujo diferente. Univerzális pénznek, amely egy másfajta áramlás. Good. Jó, Keep going. folytassátok a haladást, még egy kicsit tovább, Continúen un poquitito más, por favor. We have 2 more patterns. Még 2 minta Tenemos 2 van. patrones más. I would like you to place your hands in the area of your solar plexus. Arra kérlek benneteket, hogy tegyétek a kezeiteket a napvonalas központoknak a I would like területére. you to feel, sense, imagine, or think about your DNA as you understand it. És arra kérlek Les quiero benneteket, pedir hogy que sientan, érezzétek, intuyan, érzékeljétek, imaginen o képzeljétek el, vagy piensen en gondoljatok su a ADN como DNS-etekre, ustedes lo hogyan entienden. ti There's the DNA értelmezitek that is ezt. seen and the DNA that is not yet seen. Itt van a DNS, amely látható, és a DNS, amely nem látható. todavía no se ve. There's the epigenetics, the consciousness of the epigenetics. Itt van az Está la epigenética, la epigenetika, és az conciencia de la epigenetikának a epigenética. tudatossága. As your hands are on your solar plexus, we ask you to redefine your sense of self. Ahogyan a Con kezeitek sus ott van manos a en su plexo napvonalas solar, le pedimos que központokon, arra redefinan kérlek su benneteket, sentido hogy del ser. határozzátok meg újra saját magatokat. Just let me watch the pattern. You are neutralizing, very nice. You are neutralizing the old energies encoded in the DNA that keep you at a certain economic level. És ez az energia minta azt mutatja, hogy ti most neutralizálni, semlegesítitek azokat a régi mintákat, amelyek belekódoltak voltak a DNS-etekbe, és amelyek egy bizonyos gazdasági helyzetben tartottak titeket. Hoppá, egy bizonyos gazdasági helyzetben tartottak benneteket, a DNS-ben voltak kódolva ezek az energiák, ezeket semlegesítettétek. Let go of what has been. Engedjétek el azt, ami volt korábban. And open to the new flow. És nyíljatok meg az új áramlás felé. This is what these activations are all about. Ez az, amiről ez az aktiváció szól. To open to the new flow. Hogy megnyíljunk az új áramlás felé. To make a new relationship with the energy of money from a universal, as a universal human. Hogy egy új kapcsolatot hozzunk létre a pénzzel, mint univerzális emberek. Paying the bills with gratitude for the blessings that have been. Hogy hálával fizessük ki a számlát azokért az áldásokért, amelyeket kapunk. Opening up to the flow so that there is more than enough. Megnyílva az áramlás felé, tudva azt, hogy több van, mint elég. Opening up to the flow so that one may be secure, confident and generous. Megnyílni az áramlás felé, így aztán az ember biztonságban lehet, magabiztos lehet, és nagy lelkű lehet. Here through the solar plexus in relationship to the energy of money in your life. Egy nagyon egyedi megnyílást hoztatok itt létre a napvonat központ területén a pénz energiájával a való kapcsolatotokban. You are not defined by the flow of money. You define the flow of money. Nem titeket határoz meg a pénz áramlása, hanem ti határozzátok meg a pénz áramlását. This is so beautiful. And Tori says, financially operating from our divinity. Oh, love it. Very well done. És gyönyörű, és Tori azt írja le, hogy pénzügyileg működünk a saját isteniségünkből. Yes, a saját isteniségünkből működünk pénzügyileg. És az energiaáramlásnak, a pénzügyi áramlásnak üzenetei is vannak. Engedjétek meg, hogy ezek beszéljenek hozzátok. Also again, acknowledge the presence of all of those who are here and bring a positive harmony to what we are co-creating together. És itt a napvonat központban még egyszer megbecsülni azokat, akik itt vannak, és egy harmóniát hoznak létre, hogyan itt együtt dolgozunk, társteremtünk együtt a napvonat központban. It's not a big ego, it's an integrated sense of self. A te jelenléted számít, ez nem egy nagy ego, hanem egyszerűen egy integrált önmagad érzet. Angelis, this is lovely. She says, let us reinvent a new face of Mr. Money. Let's say Mr. and Mrs. of the money being. Let us create a new
new face of the money being. Let's put it that way. És Angelis azt mondja, hogy találjuk fel újra az új arcát a pénz úrnak, az Mr. Money-nak, de legyen ez Mr. Money, Mrs. Money. Infinite. Can you see it, Barbara? Can you see what she's got there? Good. Y Ángeles dice, y ese nuevo rostro es amigo, está sonriendo, es coherente, cercano, benevolente, infinito. And Linda, well said, Linda, she says, releasing all the fears that money has created around other areas of my life. Oh, see, yes, yes. És itt Linda mondja nagyon jól, hogy elengedni minden félelmet, amit a pénz teremtett az életem más területein is. Going on here in the solar plexus. Yes, you have a right to dream and co-create those dreams. És itt még van egy kis mozgás a napvonatközpont területén. Igen, neked jogod van ahhoz, hogy álmodj, és társteremtsd az álmaidat. Y a crear esos sueños. Oh my goodness, this is such a celebration. You really are ready for this, what we bring together energetically. Ez akkora ünneplés, valóban készen álltok arra, amit most itt létrehozunk energetikailag. Now, number 8. I ask you to focus in the heart again, and this is the third time we focus in the heart center. És most a 8-as számúnál fókuszáljatok is meg a szívközpontra, és ez most a harmadik alkalom, hogy a szívközpontra fókuszálunk. Energy of deep balance here in the heart and the high heart center with the universal energy of money. It's a different frequency. Itt egy gyönyörű egyensúly, mélységes egyensúlya van itt a pénz energiájával kapcsolatosan, és ez egy másfajta egyensúly. This balance honors the heart's desires, the heart's ability to co-create. És ez a minta, ez tiszteli, becsüli a szívnek a vágyait, a szív képességét a társteremtésre. És mindannyian most olyanok vagyunk, mint egy ilyen hangvillag, és sugározzuk a rezonanciánkat a végtelen szeretet energiájában. There's a bit more here. Itt még van egy kicsivel több is. Each one of us co-creating, knowing what is needed and desired. Mindannyian társteremtünk, tudva azt, hogy mi az, amire szükség van, és mi az, ami vágyott dolog. The energy of infinite love, also known as infinite source, God, creator. A végtelen szeretet energiája, amelyet úgy is ismerünk, mint a végtelen forrás, Isten, teremtő. There is a powerful resonance we have co-created in the coherence for us for today. Itt van egy erős rezonancia, amelyet létrehoztunk itt most a koherenciában együtt. We are honoring each one as we open up the new channels for us to express more of who we are. Mi becsüljük egymást, ahogyan egyre jobban megnyílunk arra a rezonanciára, hogy többet társteremtsünk. Maria says money is communication. Yes. It's another way. It's exchange, communication. Thank you for what we can use money in many different ways. Mária azt mondja, hogy a pénz az a kommunikációja. Igen, az a csere, kommunikáció. Nagyon sok formája. For you to develop yourself and to develop service of value. Egy lehetőség, egy út, egy mód számodra, hogy fejleszd saját magadat és fejleszd a szolgálatodat. Mi erősíteni fogjuk egymást ebben a sorozatban. May I be of service, but the biggest focus is helping others help themselves. És ahogyan megkeresek, hogy hogyan tudunk szolgálattá válni, hogyan tudunk segíteni másoknak abban, hogy ők segítsenek magukon. Ez az, ami miatt szeretek eszközöket készíteni, mert az emberek megtanulhatják az eszközöket, és segíthetnek saját magukon. And helping others help themselves. És segíthetnek a többieknek abban, hogy hogyan tudnak segíteni saját maguknak. That will be one of the keys we continue to develop as we work with the activations in the Master Activation Series. Ez az egyik kulcsa annak, amit létre akarunk hozni ezekben a Mester aktivációs sorozatokban.
Oh, so many beautiful blessings energetically. Well done, everyone. Nagyon sok gyönyörű áldás energetikailag. Nagyon jól csináltátok mindannyian. Anna Maria, she says, I choose to open to receive the new currency of self-love. Yes. Én azt választom, hogy megnyílok az előtt, hogy kapjak az önmagam szeretetének az új pénzét, vagy pénzáramlását. Me encanta, muy bien hecho. Nagyon jól csináltad, ez az Anna Mária mondta, de a másik Anna Mária. Frances says she works for and with people she loves. Ő azoknak az embereknek dolgozik, és együtt dolgozik olyan emberekkel, akiket szeret. Para personas que ama. And she earns a good life, and God does the rest. Very well done, Francis. És Francis azt mondja, hogy ő egy jó élethez elegendő pénzt keres, és az Isten megteszi a többi részét. It's my intention to see that energy, the universal energy of money, flows for many more of us in conscious awareness and to take conscious action with that flow. Az én szándékom az az, hogy az univerzális áramlása a pénz energiának az áramoljon, és mi tudatosan tegyünk, tudatosan használjuk ezt, és tudatos tetteket tegyünk ezzel kapcsolatosan. Como les dije en el email que mandé, que es una parte muy práctica. Ez egy nagyon fontos dolog, amit gyakorlunk, és a spirituális életünk része. Has the right to put the roof over your head, food on your table, and to be able to work with this energy flow of universal money. Mindannyiunknak joga van hozzá, hogy legyen fedő a fejünk fölött, hogy legyen étel az asztalunkon, és hogy dolgozzunk a pénzügyi áramlásnak ezzel az energiájával. Még sok dolog van, amit tanulnunk kell ezzel kapcsolatosan, és új csatornák, amelyeket megnyithatunk. And that is why I've also offered this new Master Activation series, because you will be able to learn it for yourself. És ez az, ami miatt felkínálom nektek ezt a Mester aktivációs sorozatot, mivel így képesek lesztek ezt megtanulni, és képesek lesztek ezt átadni másoknak, majd pedig meg tudjátok tanítani másoknak. It's time for the balance of wholeness to become even stronger on this planet. Itt van az ideje, hogy a teljesség egyensúlya még erősebb legyen itt ezen a bolygón. Many of you have these beautiful dreams, you have these intentions, and there are new ideas to come to you very quickly. The pattern shows nice and strong. Itt sokatoknak itt vannak ezek a gyönyörű álmaitok, ezek a gyönyörű szándékaitok, és az új ötletek, és a minta azt mutatja, hogy ez egyre erősebb és egyre inkább megvalósíthatóvá válik. Itt van az ideje az gyógyulásnak, az egyensúlyának. Loving, balanced relationship with the energy of money and everyone else and everything else in your life. Egy egészséges, kiegyensúlyozott és szerető kapcsolatra a pénz energiájával és minden mással az életetekben. You know, for the longest time I couldn't even say the word money. It sounded awful to me. Lehet, hogy nem tudjátok néhányan, de hosszú ideig képtelen voltam kimondani azt a szót, hogy pénz, mert hogy ez annyira szörnyűnek tűnt számomra. I saw so many different patterns with the energy of money. You all know them, I'm sure. És ahogy készültem erre a sorozatra, annyira sok különböző energiamintát láttam így ezzel kapcsolatosan. And at one point I was so overwhelmed, I thought, how can we even work with this? És egy pillanatig azt éreztem, hogy Úristen, hogyan, tehát túlterhelt voltam, hogy hogyan fogjuk ezt az egészet összehozni. You came here as you are, and we have had the beginning of a wonderful celebration. És ma most megérkeztetek a szíveitekkel, megérkeztetek azzal, akik ti vagytok, és most elkezdtük ezt az eseménysorozatot egy nagyszerű ünnepléssel. Panic and afraid of these patterns until I saw the energy of infinite love. És annyira vicces, hogy én mennyire pánikban voltam ezzel az egész sorozattal és ezekkel az energiamintákkal kapcsolatosan, addig, amíg meg nem láttam a végtelen szeretet energiáját. És valóban nagyon sok konfliktus van a pénz energiájá körül. What we are looking at is we are being offered a chance to build anew on love, infinite love. És amit mi most nézünk, hogy nekünk egy lehetőségünk adódik arra, hogy a végtelen szeretetben építsünk egyet. Nem baj. As I said, we went over. I'll just, there's a lot of messages here. Let me see if I can get to them. Nagyon sok üzenet van itt. mensajes aquí. Nos pasamos de la hora. Yes.
Money is not this way or that, but it's flexible and adaptable according to our heart's desires. Yes. A pénz az nem így van, vagy úgy van, hanem ez egy rugalmas és alkalmazkodó kész dolog a szívünk vágya szerint. And it's come to this time that we become more adaptable and more flexible because of this time of change. És eljutunk oda, hogy mi sokkal rugalmasabbak és alkalmazkodó készek vagyunk a változásnak ennek az időszaka miatt. It's funny that Maria, you would talk about purifying money, because that was my intention as we started here today, and I just made a heart. Érdekes, hogy Mária, te a pénznek a megtisztításáról beszélsz, ez volt az én szándékom, és ahogyan elkezdtük ezt a napot, és a kezeimmel pont egy szívet mondtam. So this is the beginning to set the resonance in motion for the transformation of the energy of money. Tehát ez a kezdete annak, hogy a rezonanciát felállítsuk, vagy itt mozgásba állítsuk a pénz energiájával kapcsolatos dolgoknak az átalakításával, a saját életünkben, és majd pedig inspiráljuk ezt a többiek életében is. I'm looking at the chat box here, doing my best to bring up the messages you have left here, or that you have posted here. Nézem, hogy miket posztoltatok ide. Estoy mirando el chat, haciendo lo mejor que puedo para ver los mensajes que han estado posteando aquí. Money purifying by us, beautiful, connecting to that universal financial flow. Very good. El dinero siendo purificado por nosotros, a pénz megtisztít minket, ahogyan az univerzális áramlásban vagyunk. And indeed, we color the money by our consciousness. Very well said. Itt valaki azt mondja, hogy mi megszínezzük a pénzt a tudatosságunkkal. And Janet says, heart intelligence brings universal flow. Pure love delivers pure money for all. Open to the new energy. Well said, Janet. Yeah. Y Janet, Janet itt mondott valami. La inteligencia del corazón trae a szív intelligenciája megtisztítja a pénzt. Abrirse la nueva energía. And I see where, let's see, someone just asked about an email for the rest of the series. You'll get the replay and there'll be information there. There's also a connection here, I believe, that you can go through to find out more about the series. Tehát itt ezen a linken ugye meg tudjátok nézni, hogy mit írnak még a pénzzel kapcsolatosan. Y también estamos posteando aquí en el chat el link para... Tehát, hogy a link, hogy mi lesz a sorozat további részében. We do make a beautiful conscious community. We work together. Egy gyönyörű tudatos közösséget hozunk létre, ahogyan itt együtt dolgozunk. Hermosa comunidad consciente. Trabajamos juntos. This is it. Lifting this level of coherence and lifting the level of consciousness around the energy, financial flow, prosperity. Felemeljük a koherenciát, emeljük a koherenciát, és emeljük a pénznek és a gazdagságnak az áramlásának az energiáját. Next week for the class, I'm going to ask you to have 4 words around the transformation for the energy of money. És következő hétre, amikor jöttök, arra kérlek benneteket, hogy 4 szóval készüljetek a pénz energiájának, pénzáramlásának az átalakulásával kapcsolatosan. És ezt meg is oszthatjuk egymással, ahogyan csináljuk ezt az első aktivációt. Today's energy session will also help you open to look at areas to clear. Please do so without guilt. És ez az első rész, ez meg fog mutatni olyan területeket, amelyeket megtisztíthatunk. Kérlek, csináljátok ezt bűntudat nélkül, amennyire csak tudjátok. I've been working on this program for many weeks now, and I've done things like this. Oh my God, I believe that. Én ezen már jó sok hete dolgozom ezen a sorozaton, és én nagyon sokszor azt mondtam, hogy Úristen, én ezt hittem. Try to do it without guilt as best as you can, okay? Próbáljátok meg ezt, amennyire csak tudjátok bűntudat nélkül csinálni. The time has arrived. Elérkezett az idő. For those who are conscious. Azok számára, akik tudatosak. For the prosperity to be shared throughout the world. Hogy a gazdagság meg legyen osztva a világon mindenhol. Különösen azok számára, akik tudatosak. Vagy azok How shall we co-create with that? Hogyan tudunk társteremteni ezzel? I want to find out. How about you? Én ezt meg akarom tudni. Mi a helyzet veletek? In the energy of infinite love.
a végtelen szeretet energiájában. I want to thank Gustavo for his translation. Szeretném megköszönni Gustávónak az ő fordítását. Luca for his translation. Lukának az ő fordítását. Por su traducción. Graciela for being here. Thank you. Graciela, hogy itt voltál. Köszönjük szépen. So I would say, what would I say? Okay. And then also thank you to Christiane. És aztán köszönjük Krisztián. Sorry, I just saw another pattern. Acaba de ver otro láttam egy újabb mintát. In the middle of saying goodbye. Éppen az elköszönésnek a kellős közepén. The pattern is this. You have made it through a lot of old conflicts. There's a bit more and we... Y has pasado por muchos conflictos, hay un poquito más y empezamos nuevos. Túl vagy, és még egy kicsi van, és aztán készen leszünk. Cristian, por estar aquí hoy. Köszönjük szépen, David, és hogy itt voltál. Barbara, thank you so much, Barbara, for the translation and being here. Köszönjük szépen nagyon, Barbara, a fordításért, és hogy itt voltál. I don't worry, I just go. All right. In the energy of infinite love, I want to thank each one of you who spend time, who go through the energetic recalibration we've done here today. A végtelen szeretet energiájában szeretném megköszönni mindannyiatoknak, akik rászenteltek az időt, hogy végigmenjetek ezen az energetikai újrakalibráción így együtt. The change, the universal energy of money, Phoenix style. Itt van az ideje, hogy megtaláljuk a változást az univerzális pénzügyi áramlásban, Phoenix stílusban. Again, thank you so much, loving us. It's very well done, everybody. De köszönjük szépen még egyszer, nagyon jól csináltatok mindannyian. Stay steady. Finally, many new doors open. We have arrived. Légy stabil, kitartó, folytasd a haladást, nagyon sok ajtó megnyílik, és mi már végre itt vagyunk. Tehát akkor legközelebb találkozunk, vagy következő alkalommal találkozunk. Te is mondjál valamit. Danika. Megmutatod majd magad. Vége. Vége. Milyen jól bírtuk.